egy személy, akit nagyon szeretett. Anyák helyett anyánk voltál, szintiszta szeretet oftál, és féltetél minket, mi mindig mindentől. Tudnod kell, hogy szeretünk, ha nem is vagy már itt köztünk. Benézek az égre, és még mindig látom arcodat. Bárcsak újra hallatnám a fülbe csengő hangodat. Az óvó kezeit, csodás léned, mosolyod, betegséged mindenkinek lelki nyomást okozott. Nagyon fáj a szívünk, hogy te elmentél és itt hagytál, de reméljük odafentől ugyanúgy vigyázol mi ránk. Szeretünk, mert értünk, mindig mindent megtettél, a szerető család szívében örökre benne élsz. Elláttál minket mindig jó és biztató tanácsa, mindig is hogyan szabad tegyünk ebben az old világban. Köszönünk mindent, mit értünk, mindent megtettél, mindig is eljött fogsz a világ legjobb mamája te lettél.